kell mondani ilyenkor. Hát nem, azt kell. Azt a Mikulás, hogy valami. De nem valami másot a Mikulás. Nem tudja, maga mondjon valamit a Jan! No, hadd halljon! Hát most az anyja kell mondja, vagy a jánya? Hát a Jánya! Klik, klik, klik. Klik, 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 klik. Așa cântă micul rei. Doamne, Doamne, mondjuk el azt az imát, van az biztos fog. Na, tudsz valamit, vagy nem tudsz? Ha nem tudsz, viszem a zsákot. Na, halljon! Ceretați, noi pe tine te rugăm, luminează noastră minte, lucruri bune să învățăm, că Tu ești stăpânul lumii și al nostru Tată ești. Amin. Na mondjuk el ki magyarul, mert a Mikulás látom magyarul tud, ezt nincs megelégedve, mondjuk el ki a mi atyánkot, azt akkor megleszünk. A nagyon hosszú! De elmondjuk annak! Nincs ideje. Ja, mondja. Mondjuk az Atya, a Fiú, Szentlélek nevében. Amen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is az ellenünk vétkezőknek. Ne vigy minket kísértésben, de szabadíts meg a gonosztól. Amen. Istenem, köszönöm, hogy elküldted nekem a Mikulást. Mondja Mikulás bácsi megvan. Jaj, de ügyes voltál, egy puszit adj nekem! Minden este imádkoztunk a Mikulás bácsihoz. Jaj, köszönöm! Minden este imádkoztunk. Na, akkor hadd lássuk, mi van ebben a zsákban? Vagyom, én kíváncsi vagyok rá, nagyon mi van benne. Hát de hogy hívnak téged? Nem mondtad meg? Jákó Alexandra Úgy hívnak? Na jó. 4 éves. 4 éves vagy, és hol laksz? Itt mama. Ott laksz? Jó. A levelet azt a Kárpát-erdőben tette fel a Mikulás bácsi, na? Igen. Megkaptam. Kerested ott a blogban? Kerestem, de mondták, hogy ide költözött. Mikor? Mondjad már szerte. Hát de miért költöztél? De nem volt pénzünk kifizetni a kicsivel. Jaj, hát pénzt nem hoztam. Mondjad, nem baj. Nem volt. Nincs pénz. Hogy jól vagyunk itt ma már. Jó Elférünk. vagyunk itt, mamám. Hát jó, persze. Hát de itt nem ír semmit Alexandrának. Akkor kinek ír? Hát én Nem nem mondja, hogy tudom. mamának Lakik itt valami Jákó, Patrik? Patrik, de nem itt lakik, hanem nem reggel. volt még. Hát ott nem voltam. Na hát akkor meg innen nem megy ki, már hagyja. Az jöjjön az ajándékot, most már jól nézzünk. Hát most először itt lakik Mondja kérlek szépen, Mikulás, hagyd itt az ajándékot, mondjad neki. Na hát, Kérek szépen, amikor hagyja itt az anyám. Hát de jó leszel, ha itt hagyom. Veszi a kezet így csak. nagyon jó lesz. Jó fogad? Szóval fogadott eddig is, jó kislány. Jó voltál, mindegy? Persze. Nem szabad hazudni. Mondjad, valamikor egy kicsit rossz vagyok, de akkor nyűgös vagyok. Még egy picit rossz vagyok. De akkor nyűgös vagyok. Jó lenne, ha nem volna. De van, amikor én nyugos vagyok, hiszen Jó, de Mikulás bácsi még elég kicsike. Nem dedós, de kicsi. Csak 4 Csak 4 éves. Hát nem tudom, először megyek Patrikhoz, az azt Dehogy mondta, menjen már Patrikhoz, dehogy menjen. az azt mondta, hogy nem rossz egy De cseppet. nem higgyen neki, Mikulás bácsi, az nagyon rossz, csúnyán beszél. Hát nem igen. verekedik. Hát akkor... Az a csepp fiú. Hát, igen. Hát Mikulás bácsi biztos lássa, hogy nagyon csúnyán Nem tudom, nem beszél. lássa, hol jár maga a földön, az égbe. Hát nem néztem, de ezeket
ezt most itt el kell vigyem. Elvinni, Ne! ne akarjál, támadjuk. Mi a baj? Nem megy. Segítsél már, találjuk, mert nem bírom. Segítsél, húzzál! Erősen. Jaj, de öreg ez a Mikulás, és a banyar elviszük. Akkor azt mondja, hogy... Hát ez azt írja, hogy Alexandra, ez ő Alexandra. Hát persze, hát nem hallottam. Ojjjjjjj, hát ez azt írta, hogy Alexandra. Na, hát az Ojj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 j
És még van még valami? Ajajaj. Jaj, de öreg ez a Mikulás. nem Fáj a így. háta. Van még? Na. Jaj, maga ivott valamit? Ajajajajaj. Ivott is valamit, mielőtt elindul? Ja, akkor nem feküdni. Á, jó nézd. Még sok munkája van. Elkezded a szobában feküdni? Nem, hát kell menjen el. Ajajaj. Ezek is azt írja, hogy Akkor Alexandra. megbontja már oda. Tessék. Köszönöm. Nagyon ne üljél. Kiürült a zsák. Akkor viszont látásra. Ez itt mind a tiéd. Jövő viszont látásra. Köszönjük szépen. Nem, még fog jönni a karácsonyfa alá. Hát jó, de nem a Jézus, a Mikulás. Azt majd Jézus. Na. A barátom. Na, köszönjük szépen mindent. Nagy Mikulás bácsi! Ugye, hogy minden vasárnap el kell menjen a templomba? Bizony. Megígéred? Ha nem ment el a mi templomba jövőre, nincs olyan dég. De fog menni. De gyekincsem elmegy. Jaj, ne hányom azt a srácot. Csak egy ott felel. Kér Mikulás bácsi egy grafuitot? Vagy egy banán? Nem kérek. Na jó, akkor Mikulás bácsi. Ja. Nagyon szépen Az köszönjük. itt merre kell itt kimenni? Megmutatjuk. Mutasd meg, Szandika, hogy nyitja az ajtó a Mikulásnak. Merre kell itt menni? Tessék jönni, mondja. Ho, ho, ho! Jó, köszönjük szépen. Jövő várunk téged. Jó utat, Mikulás! Erre van, aki arra. Arra, hát, hol legyen? Szekvény megint. Hoppá. Jaj, elcsúszik! Köszönöm meg szépen, köszönjen neki! Köszönjük, szia! Hol, hol?